Nos, hello. Úgy voltam ezzel, hogy csinálok egy dolgot, sőt igazából egy videós sorozatot, tutoriát, mivel ahogy így az utóbbi időben néztem így YouTube-on és keresgettem, nem nagyon vannak ilyen videójátékhoz kapcsolódó különböző magyar nyelven természetesen. Nem igazán vannak ilyenfajta projektek, illetve nem igazán vannak ilyenfajta tartalmak a csatornákon. Van olyan, aki említést tesz róla, illetve van, hogy futólagosan esetleg átmegy ezeken a témákon, de ilyen alapvető dolgokat hagynak ki, mint hogy építed fel nulláról a saját karakteredet például, vagy hogy építed fel nulláról egy tényleges projektet. És úgy voltam ezzel az egésszel, hogy mivel így is úgy is a saját, illetve néhány esetben mások projektjén dolgozok, azokat nyilván nem fogom megmutatni, de a saját játékfejlesztésem, illetve a saját játékaimnak a fejlesztési folyamatait meg fogom mutatni most egy sorozatba. Úgy voltam vele, hogy ha már úgyis ezt csinálom, akkor sem eddig nem tudod bekapcsolni ezt a OBS-t, és akkor azon levideózom, hogy pontosan mit csinálok, és közben magyarázok. Egyébként ugyanazokat a dolgokat fogom itt is elmondani, amiket a diákaimnak is elmondok, amikor órát tartok, tehát lényegében ez egy olyan fajta videó lesz, ami betekintést nyer abba, hogy hogy kell nulláról karaktert építeni, mert ez nem csak rajz lesz, tehát lesz konceptart, lesz animáció, 3D modellezés, lesz későbbiekben videójáték készítés, vagy programozás is lesz, tehát az összes létező szakmai tudásomat úgy voltam vele, hogy dokumentálom most a csatornámon. Már csak az miatt is, hogy amiközben ülök a stúdiómba és dolgozok, akkor ne magamba beszéljek. Ha már úgyis beszélnem kell, akkor valami produktív része is legyen. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy ma, mivel úgyis meg kell csinálnom a videójátékomnak az egyik karakterját, pontosabban az egyik olyan részét, ami fontos lesz, mert egy városnak az őrét, tehát egy városnak a katonáját kell megtervezni, mivel majd a játékban többször is találkozni fognak az emberek, tehát egy olyan fajta ruhát kell tervezni neki, ami egy egyenruha, de mégis látszik rajta, hogy ők lovagok. És ilyenkor nem nagyon szoktak belemenni, még így az amerikai videókban sem nagyon láttam, hogy mennyire fontos az, hogy hogy találják ki ezeket az adott dolgokat, mert az egy dolog, hogy hogy kell fölépíteni, az egy dolog, hogy hogy kell megrajzolni, de attól, hogy te meg tudsz rajzolni egy arcot, le tudsz rajzolni egy tényleges arcot, az nem jelenti azt, hogy te ettől függetlenül tudni is fogod, hogy találj ki egy sajátot. Úgyhogy erre fogok mutatni néhány példát. Tehát legelső sorban megmutatom, hogy én miket fogok most használni. Tehát itt van ez az egyik, ami inspiráció. Tehát az az egyik nagyon fontos dolog, amit nem győzök ismételgetni a diákaimnak, hogy amikor valamit akarsz csinálni, tehát tök mindegy, hogy fegyver, háttér, vagy bármilyen fajta karakter, vagy armor, akkor feltétlenül szükséged van referenciára. Tehát az, amikor valaki azt mondja nektek, hogy az ilyesmi hülyeség, akkor azt nyugodtan elfelejthetitek, vagy nyugodtan ignorálhatjátok, mert amikor valaki elkezd például egy könyvet írni, akkor nem talál ki hozzá egy saját nyelvet, és nem talál ki hozzá saját betűket, csak azért, hogy meg tudjon csinálni egy könyvet. Tehát te is referencia alapján fog, csak az most éppen nem betű, hanem egy adott forma, meg egy szín. Tehát ezeket nem kötelességszerűen. És nem azt jelenti az, hogy másolnod kell, tehát lekópiázni. A másolás az, amikor gyakorolsz. Amikor meg ilyenfajta dolgokat akarsz csinálni, az pedig azt jelenti, hogy te leülsz és kitalálsz valamit, de ahhoz segítség kell. Tehát a régi művészek se találták ki, hogy néz ki egy fa, kiment, és megnézte, hogy néz ki egy fa, és azt lerajzolta, és amikor már elég fát rajzolt le, akkor csinált már sajátokat. Nem különbözik ez a jelenlegi dizájnban, és soha nem fog különbözni semmilyen formában. Úgyhogy azokat a képeket mutatom meg, az, ami nekem tetszettek, és például Arcés-ről szedtem, vagy Pinterestről. Itt volt ez az egyik például, tehát mivel egy lovagot akarok csinálni, ezért nyilvánvalóan valami fémpáncélja kell, hogy legyen, legalábbis most én így találtam ki. Nem feltétlenül szükségszerűen kell ez, csak most én egy ilyen klasszikus fantasy lovag, illetve ilyen őr páncélzatot tervezek. Illetve másik inspirációkép, itt például, ezt ki fogom mindegyik képnél hangsúlyozni, hogy melyik képet miért tetszik, illetve konkrétan miért választottam. Ez stílus az nem feltétlenül lényeges, inkább a konkrét dizájn, ahogy meg van csinálva, és aztán megmutatom, hogy szoktam egy inspirálódásba, hogy ne egy az egybe átmásolás legyen, hanem milyen az, amikor meglátsz egy adott dizájnt, egy adott például, mint ezt a női karaktert, mert én férfi karakternek tervezem. Igazából nyilvánvalóan, mivel lovag, ez miatt férfi lesz. Egésznek a lényege, hogy független attól, hogy nő vagy férfi,
az egésznek az a lényege, hogy ami tetszik rajta az adott karakternek, tehát nem feltétlen biztos, hogy az egész armorját akarod átvenni, hanem például részek tetszenek belőle. Ebben az esetben például lenni a nőnél nagyon tetszik a kar részén, meg a vállasnak a részén, hogy meg van oldva, a többit azt nem is nagyon tudnám használni. Viszont van még egy nagyon fontos része, hogy ilyen esetekben a másik dolog, amit nagyon sokszor szoktam elmondani egyébként a diákaimnak, hogy nyugodtan használhattok AI-t akkor, mint például én ezt Pinteresten találtam, hogy tetszik a szín meg a design kombináció. Most lehet szinte 100%, hogy ezt valahonnan másolta az AI, de lényegtelen, mert nekem a színe meg az elosztása az, ami kell. Így nem, egyáltalán nem lényeges az, hogy rondán van megcsinálva az egész és pontatlanul, meg hogy szétfolyik, mert nem copy-paste-ölni fogom, illetve nem kezdem el másolni, hogy aláteszem és én átrajzolom, hanem csak inspirációnak használom ezt is. Ez mindig is így működött. Tehát azok, akik azt gondolják, hogy egy játékfejlesztés úgy zajlik, hogy valaki csak leül és kitalálja, hogy a Great House hogy nézzen ki a semmiből, azok nézzenek meg pár behind the scenes dokumentumfilmet, hogy hány vázlat, meg hány inspirációs képet használnak, mire kitalálnak, hogy egy karakter hogy nézzen ki. Jó, és akkor most annyit fogunk csinálni, hogy ugye nekem van a játékra, már nyilvánvalóan nem ez lesz az első karakterem, így van a játékra már előkészítve templétem, és a templétre fogom csak rátenni most a ruhát, mert per pillanat armor tervezek. Lesz olyan is, amikor konkrét karaktert fogunk csinálni, de most ez az egész sorozat arról lesz szó, hogy kell megcsinálni egy armort a nullától, és végig fogom vinni, hogy a nullától a kihúzásig, és aztán a kiszínezésig, és aztán hogy fog belekerülni ez a játékba. Ezen így végig fogunk menni. Jó, és akkor most be fogom aktiválni szépen a templétet. Szóval ez az a template, amiről beszéltem, tehát igazából ez lesz az, amire rá fogjuk rakni az armort, vagyis hát rá fogjuk tervezni. És az, ami egyébként sokaknak feltűnhetett, aki egyébként jobban benne van a digitális arcba, hogy a Clip Studio Paint-et használok, nem Photoshopot. Tehát én nem olyan régen, egy hónappal ezelőtt úgy döntöttem, hogy én a 10 év után, 10 pár év után a búcsút intek a Photoshopnak. Tehát maximálisan egyrészt elegem lett a havi előfizetésből, másrészt meg, hogy leginkább csak azért drágul, mert megállás nélkül tömik bele az AI-t, amit meg én nem használok. Ha meg használok is valamilyen formán AI-t, akkor úgyis után kell dolgozni, mert így önmagában az AI, Photoshop AI az használhatatlan. Tehát ezt így nem lehet minőségi munkára használni. Az meg nem érte meg nekem, és úgy voltam vele, hogy mivel nekem eddig is megvolt a Clip Studio, ezért teljesen átváltottam, úgyhogy Clip Studio-ba fogom megmutatni az animációtól kezdve az összes illusztrációig minden. Úgyhogy igazából ez a fajta logika átvihető bármelyikre, még a Kritára is igazából, úgyhogy annyira nem lényeges, hogy milyen szoftvert használ, csak ezt úgy gondoltam, hogy érdemes kihangsúlyozni. Hogyha valakit érdekel, hogy ez milyen program, akkor egyébként itt írja. Szóval, úgy fogjuk elkezdeni ezt az egészet, ahogy mindig szoktam. Tehát a legelején, mivel ötletfázis van, és most per pillanat van elképzelésem azzal, hogy mit akarok csinálni, de teljesen még én se tudom. Mindig olyan szoktam csinálni ilyenkor, hogy fogok részleteket az adott képekről, amiket levettem, megnézem, hogy mik azok, amik tetszenek, és így nagyjából rádobálom az adott karakterre. És ebben az esetben én úgy vagyok vele, hogy elkezdem, mindig be fogom húzni egyébként a képet, mert most a másik monitoromon vannak, azért nem látjátok. Mindig be fogom húzni ezt a képet, amelyiket úgymond az inspirációról használni fogom. Tehát most ennek a csajnak, amit mondtam, is nagyon tetszik a vállasa. És a vállasának a formája meg hogy fel van osztva. Tehát igazából a felosztását meg a formájának a nagy részét fogom átvenni. És ilyenkor csak annyit szoktam csinálni, hogy húzok egy egyszerű ilyen formát, nagyjából, hát most egy kicsit átfordítom, hogy így jön, kicsit könnyebb lesz. És csak egyszerűen feldobálom. Most azt mondom, hogy ez így jó is lesz. Így. Tehát nagyjából ennyi az egész. Aztán, ami a vállasát illeti, ugye itt a formája volt a leginkább, ami tetszik, mert én nem akarom, ez valamilyen jádekő dologból van, meg fém stukkókkal. Ez amit még itt ezt így kicserélek.
Az egyik, a másik része meg az, hogy ugye a stílus a konzisztens kell legyen. Tehát ez az a dizájnban, ami nagyon fontos, hogy konzisztens kell változtatni. Tehát nem lehet azt is megcsinálni, hogy minden ruha része más anyagból legyen, meg minden ruha része össze-vissza színekből lesz, de az még egy nem hozzáértő ember szemét is zavarni fogja, hogyha túlságosan nem összeillők a színek meg a formák. Tehát itt lehet látni, hogy attól, hogy ilyen jáde zöldet használnak, attól függetlenül mindenhol van arany, van ez az arany színezés, vagy ezt az arany formát használják arra, hogy összekössék ezt az egész dizájnt. Tehát tök mindegy, hogy a vállas az fém, gyakorlatilag fém meg kő, a ruháján meg igazából nincs fém, az anyag, de összeköti ez az arany stukkó. Tehát teljesen konzisztensé tudja tenni. Tény, hogy lehetne még variálni azzal, hogy mondjuk lehetne ez is zöld, meg még lehet különböző variációkat csinálni, de ezt így oldotta meg most az artist. Jó, és akkor most az, hogy nekünk van a másik inspiráció. Egyébként 3 van. Csak az egyiket úgy látszik, hogy kilőttem. Nem baj. A lényeg az, hogy most ez a következő, mivel a formája azt tetszett a vállasnak, viszont az anyag, amiből van, az már nem. Tehát ez egy teljesen másik stílus. Az, amiben tervezek karaktert, ez egyébként mindig fontos, amikor terveztek karaktert, hogy mi a stílusa, tehát konkrétan az, hogy például maszkulin stílus, tehát hogy például olyan fajta dizájnt használtuk, ami inkább férfias vagy nőies, illetve az, hogy milyen tulajdonságai lesznek az adott karakternek, hogy milyen személyisége lesz, mert ha ilyen ruhátban, mint ez például egy ilyen armorban benne van például egy mage, akkor az nehezebben néz ki mage-nek. Ez inkább ilyen mage vagy mágiával összekapcsolt armornak, gondolom ezt akarhatta az, aki csinálta a promptot. De a lényeg az, hogy viszont nagyon jól működnek ezek a részei, akármennyire is gusztustalanul ronda. Nagyon jó meg vannak csinálva, tehát ez a rész, ami itt van a kapcsolódó részen. Aztán meg itt ez a visszafordított ilyen tüskeszerűség, ami megy a... Így. Így. Másikat pedig úgy szintén így kihúzzuk. Tehát lényegében most összekombináltuk a két külön dizájnt, és csináltunk belőle egy sajátot. Amennyire sajátot, mert nyilván még ez nem nincs kész. Így, ezt így kicsit kiegyenesítjük. Aztán megnézzük, hogy ez inkább így tud működni. Jó, megnézzük ezt így messziről. Kicsit így húzunk rajta. Így. Aztán meg kiegészítjük így. Jó. Jó, ez igazából egy ilyen letisztultabb, tehát itt ez egyébként figyelembe kell venni, hogy ez az armor egy animációba fog, 2D animációba fog kerülni, úgyhogy nem túlságosan érdemes túl komplikálni, főleg az elején nem, hanem megpróbálni annyira letisztítani és annyira egyértelművé tenni, hogy egyébként lehet ilyen plusz extrákat rakni, mint hogy amit általánosságban szoktak. Kicsit adunk neki élet. Így. És aztán így. De még nyilván majd itt a végén ez lesz alatta. Tehát lehet ilyesmikkel. Tehát ezeket most nem fogom berakni, de ez ilyen módon is nyugodtan lehet még variálni. Így. Most egyelőre így hagyjuk. Jó, és most, hogy megvan a vállas, van egy alap kiinduló pontunk, tehát én szeretek a vállasból kiindulni, mert az egyik reprezentál a másikra. Mindig úgy kell megoldani, most az előző képnél, ahol a nő volt, az pont nem volt igaz, de az így nem egyenruha, az egy kicsit szabadabb stílusú volt, de hát ezt a művész majd eldönti, tetszik-e neki vagy nem. Mivel
nyilvánvalóan most lovagot csinálunk, ez miatt nem igazán lehet anyagból a teste, mert az nem lovag hatást fog kelteni, hanem inkább ilyen, hát inkább ilyen mágus, vagy inkább ilyen hunter alakot. Tehát vannak ilyen íratlan szabályok, amiket már nagyon rég használnak, de akárhányszor próbálják átírni, az úgy nem működik. Többek között az, hogy milyen fajta armort, milyen fajta kasznak adnak, és azt akárhogy variálják, az szinte ilyen törvényszerűen nem feltétlenül jó eredményt fog hozni, akárhogy szeretnénk már változtatni ezen a megszokott formulán. Valakinek néha sikerül, de legtöbb esetben jó a klasszikusnál maradni. Mi is most a klasszikusnál fogunk maradni. Úgyhogy most van egy válaszunk, ezt ide teszem magamnak így ilyen emlékeztetőbe, vagy ide teszem így magamnak ilyen alapnak. És akkor most jön a chestja. Tehát most a chestet azt amennyire tudok inspirálódni, nyilván amennyire ki lehet ebbe az egészből hozni most így, amennyire nézzünk egy ilyen alapot, most neki egy ilyen sál van a nyakába, gondolom az ilyen nem nagyon tudta kitalálni, hogy kapcsolódjon össze az egyik a másikhoz. De most mi adunk neki egy ilyen fajtát, hogy egy ilyet, egy ilyen fajta ilyen gallérszerűséget. Nem, így. Most csak egy ilyen kiinduló pontot, hogy valamink legyen, valamit ki tudjunk találni. És igazából most csinálhatunk egy ilyen hasonlót is, hogyha már úgyis itt van, hogy legyen mondjuk egy ilyen, hogy megnézzük, hogy ez hogy néz ki rajta. Fontos, hogy a templétet azt egyébként kövessük, tehát ne csináljunk ilyeneket, hogy ilyenre betervezzük, úgyhogy itt kilókivéve, hogyha definitív úgy akarjuk. De alapvetően megpróbáljuk köré tervezni. Ez akkor lesz egyébként logikus, amikor majd az animáció részt mutatom, hogy működik az animáció egy adott formán, amikor egy armorra együtt kell animálni. Tehát ez egy ilyen, ezt mindenki, amikor az animéket is, vagy bármilyen rajzfilmet csinálják, akkor elsőnek mesztelenül animálnak. Nagyjából raknak rá ruhát, hogy nagyjából formákat tudják, de alapvetően nem foglalkoznak az elejébe, és aztán kell majd kitalálni, hogy az armort, amikor rárakod, akkor az hogy legyen. Jó, ezt most így, hát mondjuk azt mondjuk, hogy ez így viszonylag jó. Adunk neki egy övet, valami menő övet. Most én nagyon szabadon fogom kezelni ezeket a dizájnokat. Így. Teszünk ide mi is teszünk ide egy ilyen kristályszerűséget, megnézzük, hogy néz ki. Jó. Aztán teszünk egyébként a játékomban az egy fő rész, hogy külön-külön legyenek a dolgok, mert mikor a játékba tudod cserélni az armorokat, és akkor külön-külön le kell tervezni. Viszont itt most nem szükséges, mert ezt az armort, ezt nem a játékosnak tervezem, hanem definitív csak a lovagok fogják hordani. Az, hogy később a játékos tudni fogja hordani, ez majd egy jó kérdés. Egyelőre most még nem, úgyhogy nem fogunk külön darabokra, nem fogjuk fődarabolni ez egészet, mert most fölösleges. Jó, mindent fődobálunk, nagyjából lássuk, most már van egy övszerűségünk, jó. Csinálhatjuk azt is, hogy hasonlóképpen megoldva, mint itt, hogy mondjuk egy ilyen ruhaanyag van alatta. Így. Hogy van itt megoldva, hát mondjuk úgy, hogy valami értelmesen. Így. És erre is adunk egy ilyen fajta díszítést. Csináljuk így. Megnézzük, hogy fog kinézni. Így. Úgy nem. Ez nem is tett olyan rossz. Még teszünk hozzá egy ilyen kiegyenesítést.
És nyilvánvalóan ilyen övöket, hogy megtartsák a kesztyűt, vagyis hát igazából ez egy inkább ilyen briszmin kesztyű. Most egyenlőre így fogjuk. Pontos, hogy az első körben nem az a lényeg, hogy minden teljesen ki legyen dolgozva, hanem hogy legyen egy alapunk, amit aztán majd tudunk alakítani. Tehát nagy valószínűséggel azokat, amiket most csinálunk, a későbbiekben elég sokszor át fogjuk alakítani. Jó, most csinálunk itt ezt aki arra gondol, hogy így megfogja, copy-paste-öli, aztán megfogja és horizontálisan így átrakja, ezt felejtse is el, mert ezt így nem lehetséges megcsinálni. Tehát ronda lesz. Ezt 3D modellezésben meg lehet csinálni, hogy ugyanazt a modellt megfordítod, de nyilvánvalóan 2D-ben nem. Hanem egyszerűen megfogjuk, és ezt megpróbáljuk úgymond kitalálni, hogy hogy nézhet ki a másik oldalról. Úgyhogy közben figyeljük, és megpróbáljuk a referenciának használni most a saját rajzunkat. És nagyjából annyira nem lényeges, hogy másik oldalt így lásd, az inkább majd az animációknál lesz lényeges. A koncept artnak ezen a formáján annyira nem fontos. Jó. Jó. Egy. Jó. És aztán jön a másik része. Úgy szintén így. Így. Ezt meg most csak így befessük. Na, és akkor ráraktuk, most van két oldal. Van két oldalt válasza. Itt is nyilvánvalóan, na itt már lehet csalni egy kicsit. Itt ezt copy-paste-öljük. Megfogjuk horizontál. Így, né? Ezzel spóroltunk is időt. Ráraktuk. Így, né? Na, és már kezd alakulni. Tehát egyre jobban formázódik. Akkor most csak így gyors vázolásnak így átveszünk egy ilyet. Ez egy ilyen bannerje. Ezt a két oldali ilyen díszt is egyébként tök tetszik. Azt is rárakjuk. Nyilván kell egy ilyen térdvédő. Design szempontból való nyilvánásból nem. Gyorsan így fölvázoljuk. Itt most tudunk egy olyan fajta dolgot csinálni, hogy mivel itt anyag van, tehát itt anyagot raktunk rá, ezért konzisztens tud maradni, hogy itt is anyagot rakunk rá. Tehát itt is ilyen kvázi nadrágjuk lesz. Vagy nem csak kvázi, igazából tényleg nadrágjuk lesz. Így. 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 Jó. Tehát most így egyenlőre ott tartunk, hogy van egy ilyen viszonylag elnagyott rész. Na ez most itt pont tökéletesen megmutatja, hogy ez itt nem jó. Ezt összemergeljük, hogy tudja minden törölni. Ez most ide maximálisan nem illik. Ez se. Helyette inkább kiegészítjük. Lesz egy ilyen gladiátor hasizmú páncélzata, itt meg degömböítjük így. Na, így már sokkal inkább. Bár ez is még egyébként szorul egyébként még kialakításra, de alapvetően most így jó lesz így a kiinduló pontunknak. Minden így, itt is, hogy tartsa valami. Illetve, hogy itt is éreztessük, hogy ruhaanyag van rajta itt is. Jó. És most jön megint egy vázolás. Egy kicsit egyszerűbbre gondoltam, tehát itt ezen nem nagy kiinduló pontot fogunk használni. Most egy ilyen klasszikusabb fejest fogok egyszerűen eszközölni, hogy abból majd mi lesz, az majd később kiderül. Tehát egy ilyen klasszikus ilyen
Hát egy ilyen megszokott dizájnt, ez a spártai stílus. Jó, na, kezd alakulni. Most néhány dolgot még hozzá tudunk rakni ilyen alapvetően, hogy díszítéseket például. Így. Kicsit jobban kapcsolódjon, például tudunk ilyet hozzárakni, ami abszolút nem lenne funkcionális, de jól néz ki. Igen, ez egy nagyon fontos dolog a dizájnban, hogy nem kell, hogy logikus legyen elsőnek, és jól nézzen ki, majd utána a logikát meglátjuk. Ha sikerül logikusan összekapcsolni, akkor az szuper, ha nem, akkor meg hát ez van. Így, nem? Na, és ezek így alapvetően meg is vannak, és most jön a jobban levő kidolgozása. Tehát most kezdjük el igazán formázni, igazán dizájnokra, elemekre még több referenciát összeszedni, hogy össze tudjuk rakni egyénire.